Szeretettel köszöntöm a Nagyatádi Városi Televízió kedves nézőit. Fábián Zoltán vagyok, a Nagyatádi 4-es számú választókörzet Fidesz-KDNP által delegált jelöltje. Nős vagyok, 3 leánygyermek édesapja. 2002 óta vagyok aktív tagja a közéletnek, mindig a közösség érdekeit tartottam szem előtt. Csapatjátékos vagyok, és hiszem, hogy mi egy embernek nehéz vagy lehetetlen, azt közösen együtt elérhető. Közös célunk, hogy ezt a szép várost élhetőbbé tegyük, megtöltsük élettel. Ehhez elengedhetetlen, hogy Nagyatád város vezetése szemléletet váltson. Vállalkozó, menedzser típusú hozzáállás szükséges ahhoz, hogy munkahelyek jöhessenek létre a városunkban. 2007-ben a Nagyatádi Kórház gyermekosztályának megmentése érdekében szerveztem egy demonstrációt. Sajnos akkor nem sikerült megmenteni az osztályt, ráadásul ekkor kezdődött a kórház veszőfutása. Most a kormány segítő kezet nyújtott a kórház államosításával, ehhez kapcsolódóan nem lehet kisebb célunk, mint a gyermekosztály és a szülészet újbóli visszaállításának előmozdítása. Mi csapatot alkotva nem csak Nagyatádért, hanem a nagyatádi emberekért szeretnénk dolgozni. Isten adja, hogy ezt közös célunk megvalósíthassuk, de ehhez először az önök támogatására van szükségünk. Ne ossza meg szavazatát, kérem, hogy október 12-én menjen el szavazni, éljen alkotmányos jogával, és szavazzon a 4-es választókerületben Fábián Zoltánra, valamint szavazzon Kárpáti László polgármester jelöltre és a Fidesz-KDNP megyei listájára. Előttünk a város, mögöttünk a kormány. Hajrá Magyarország, hajrá Nagyatád!